az Abaúj Zemplén értékeiért közhasznú egyesület a természeti értékek védelmén túl a környezeti ismeret terjesztést is felvállalta. Az egyesület ezen jellegű tevékenységét segíti az a sikeres pályázat, melyet Izland, Liechtenstein és Norvégia támogat az EGT finanszírozási mechanizmuson és a norvég finanszírozási mechanizmuson keresztül. A komplex program magában foglal ismeretterjesztő előadások tartását, melyekkel az egyesület a térség általános iskoláit keresi fel, valamint támogatta a hüllők Zemplén bekerülését és azok bemutatását. Ez a hüllőkről készült táblák egyike, ami itt van kihelyezve. Ezen kívül még most már 7 darab van a környéken. Itt a Magashegyen fenn a Símúzeumon, de a Sárospatak mellett a tengerszemen, a Fűzéri Vár parkolójában, Mikóházánál a ottani tanösvény induló állomásánál, és továbbiakat is tervezünk már újabb pályázati programokból. A jelenleg futó program keretében több kiadványt is készített az egyesület, mely szintén az ismeretterjesztést szolgálja. Például a hüllőkről egy külön kiadvány is, ami ugyanezeket a fajokat bemutatja, amelyek itt rövidebben, ott egy kicsikét több képpel, és értelemszerűen nagyobb tartalommal. Aztán szintén megjelent egy másik kiadvány a baglyokról. Az országban itt az Zemplénben él a legtöbb bagolyfaj, és ezeket mutatja be, és itt is él, dolgozik az a szakember, aki Magyarországon elsősorban a baglyoknak a szakembere, tehát őt kértük fel, és ő készítette egy kiadványt. Aztán folytattuk azokat a programjainkat, amik a korábbi években már zajlottak. Az egyik ilyen az Istvánkuti nyírjesnek az élőhely rekonstrukciója. Ott is el lett két nyáron végezve ugyanúgy a karbantartó munkák, kaszálás, kidőlt fák takarítása, mint korábban. Ott is készült tájékoztató tábla, ami korábban nem volt, ugyanis ott is egy forgalmas turistaútvonal van. Ilyen program volt az elmúlt években az odútelepek kialakítása. Készült 220 odú, és 4 iskolának egy-egy új odútelep. Itt a Tolcsvai, Tokai, Abaújszántói, és úgy néz ki, közös használatban majd a Pácéni Karcsai részen a Mosonnai erdőben. Illetve, bocsánat, 5. is, az pedig a Hercegkuti iskola mellett. Azon kívül egy teljesen új programként elkészült a Zempléni hegység digitális látványtára, tehát egy internetes oldal, ahol elkezdtük kialakítani egyfajta rendszertan szerint az itteni növény-állatvilágnak a egy ilyen képes, leírásos nyilvántartását. Erre az oldalra felkerült több mint 200 faj, gombák, növény és állatfajok, valamint valamennyi tipikus élőhely, amely a Zemplénben megtalálható.